bassunk meg, s majd ítél a történelem? Hát nem, nem és nem. Mert a bűn az csak bűn marad, kezünk özvér tapad, Istentől, embertől ne várjon irgalmat. Ezernyi áldozat most sírjából felmutat, gyilkos és áruló Szentföldben nem nyughat. Illyés Gyula, egy mondat a zsarnokságról. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallatószobákban, nem csak az éjszakában kiáltó őr szavában, ott zsarnokság van nem csak a füst sötéten lobogó vádbeszédben, beismerésben, rabok falmorzejében, nem csak a bíró hűvös ítéletében bűnös, ott zsarnokság van, nem csak a katonáson pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban, s abban, ahogy a hullát gödörbe húzzák, nem csak a titkon félig nyílt ajtón ijetten besuttogott hírekben, a száj elé hultan piszt jelző ujjban, ott zsarnokság van nem csak a rács szilárdan fölrakott arcvonásban, s e rácsban már szótlan vergődő jajsikolyban, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában, kimerett szembogárban, ott zsarnokság van nem csak a talpra álltan harsogott éjenekben, hurrákban, énekekben, hol zsarnokság van, ott zsarnokság van nem csak az ernyedetlen tapsoló tenyerekben, kürtben, az operában, épp oly hazug harsányan zengő szoborkövekben, színekben, képteremben, külön minden keretben, már az ecsedben, nem csak az éjben halkan sikló gépkocsi zajban, s abban megállt a kapuajban, hol zsarnokság van, ott van jelen valóan mindenekben, ahogy rég istenet sem. Ott zsarnokságban, az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban butító szólamokban. Az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves? Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyokban, a hirtelen puhábban szorított kézfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légyodban, nem csak a vallatásban, ott van a vallomásban, az édes szómámorban, mint légy a borban, mert álmaidban sem vagy magadban, ott van a nászi ágyban, előtte már a vágyban, mert szépnek csak azt véled, mi egyszer már övé lett. Vele hevertél, ha azt hitted, szerettél. Tányérban és pohárban, az van az orrban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobádban, mintha nyitva az ablak, s bedől a dögszag, mintha a házban valahol gázfolyás van, ha magadban beszélgetsz. Ő, a zsarnokság kérdez. Képzeletedben se vagy független. Fönt a tejút is már más. Határsáv, hol fénypásztáz, aknamező, a csillag, kémlelő ablak, a nyüzsgő égi sátor, egyetlen munkatábor. Mert zsarnokság szól lázból, harangozásból, a papból, kinek gyónol, a prédikációból, templom, parlament, kínpad, meg annyi színpad. Hunyod, nyitod a pillád, mind azt tekint rád, mint a betegség, veled megy, mint az emlék. Vonatkereke hallod, rab vagy, rab erre kattog, hegyen és tenger mellett be ezt lehelled.
cikáz a villám, azban minden váratlan zörejben, fényben, a szívhökkenésben, a nyugalomban, e bilincs unalomban, a zápor zubogásban, ez égigérő rácsban, a cellafal fehéren bezáró hóesésben, az néz rád kutyát szemén át, s mert minden célban ott van, ott van a holnapodban, gondolatodban, minden mozdulatodban, mint víz a medret, követed és teremted, kémlelődsz ki e körből, ő néz rád a tükörből, ő les, hiába futnál, fogoly vagy, s egyben foglál, dohányod zamatába, ruháid anyagába beivódik, evődik, velődik, eszmélnél, de eszme csak övé jut eszedbe. Néznél, de csak azt látod, mit ő eléd varázsolt. S már körbelángol erdőtűz gyufaszálból, mert amikor ledobtad, el nem tiportad. S így rád is ő vigyáz már, gyárban, mezőn, a háznál. S nem érzed már mi élni, hús és kenyér mi szeretni, kívánni, karot kitárni. Bilincseit a szolga, maga így gyártja, sporja. Ha eszel, őt növeszted, gyermeket neki nemzed. Hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban. Belőled bűzlik, árad, magad is zsarnokság vagy. Vakontként napsütésben, így járunk vaksötétben, s feszengünk kamarában, akár a Szaharában. Mert ahol zsarnokság van, minden hiában. A dal is, az ilyen hű, akármilyen mű, mert ott áll, eleve sírodnál, ő mondja meg, ki voltál, porod is neki szolgál.